Ma egy fontos kérdést kell tisztáznunk. Kik használnak kliki kapcsolókat, vagy ahogy itthon hívják, kék kapcsolókat. Ugye ezek a kapcsolók, hogyha lenyomjuk, akkor hangosan kattannak. A válasz egyszerű, ez az egyedülálló emberek, vagy a rosszul halló kapcsolója, netán olyan embereké, akik egyedül élnek egy erdő közepén, vagy egy szigeten, vagy csak szimplán utálja a munkatársait, és ezzel akarja az őrületbe kergetni őket. De tényleg igaz ez az állítás? Ezt fogjuk ma megvizsgálni az egyik legnépszerűbb kliki kapcsoló esetén, ez pedig nem más, mint a Killbox Jade. Miért pont ez a kapcsoló kerül ma terítékre? Nos, mert látomásom volt, a kedvenc fórumomat olvasva találkoztam először ezzel a kapcsolóval, majd miután rákerestem, egyre többször ez jött szembe az interneten. A feleségem szerint ez a Google áldásos tevékenysége. Ugyanakkor, amikor a Kikronnál, a születésnapi akciónál ez a kapcsoló leárazásra került, akkor úgy döntöttem, hogy ez egy égi jel, és be kell rendelnem egyet. Nem értem a nőket, hogy miért nem bíznak a férfiakban. Sziasztok, Péter vagyok, és akkor jöjjön a Killbox Jade, aki nézte a silentes kapcsolókkal foglalkozó videómat, annak ismerős lehet a Kill neve, illetve ez a box sorozat. Ez ugye ott a Deep Sea Silent volt, ami egy taktilis halkított kapcsoló volt abban a videóban, és nekem nagyon megnyerte akkor a tetszésemet. Milyen is ez a Jade elnevezés kapcsoló? Ha kívülről megnézzük, akkor a stem tényleg hozza a jádeik színeit, és látszik a stem kialakításán, hogy egy dustvalos, tehát szár rész körül, amire a keycap kerül, van egy keret, egy fal található. Ez elvileg a por ellen is véd, de a stabilitást is megadja a kapcsolónak. A kapcsoló maga 3 pines. Ha szétszedjük a switchet, akkor a jól ismert belső fogad minket, amit a Deep Sea esetén már korábban láttunk. Annyi, hogy itt a szárnak a felépítésén már egyből látszik, hogy egy kliki kapcsolóval lesz dolgunk. A ház alsó felének anyaga szabványos nylon, ami mélyíti a hangzást, a switch ház teteje polikarbonát, ami áttetsző és átengedi a fényt. A kapcsoló adatait nézve látható, hogy ez a kapcsoló eléggé kemény, ugyanakkor használat közben én úgymond keményebb ellenállást vártam. A kapcsoló nincs gyárilag megkenve, de itt ennek nem is éreztem szükségét, hiszen alapból nagyon simán jól jár, egyáltalán nem karcolt, úgymond le voltam nyűgözve a hangjától. A kattanás szerintem nagyon jól szól, és arra a megállapításra jutottam, hogy tetszik, amit hallok, és nem zavar. Alkalmas-e egy ilyen kapcsoló játékra? Nos, nekem erről a Switchről első körben inkább a gépelés, munkavégzés jutna eszembe, sőt valószínűleg kifejezetten zavarna, ha a játék közben úgymond elnyomná a játék hangjait a Switch kattogása. Hallgassuk meg, hogy ez a kapcsoló hogyan szól az általam sokat használt Keychron K8 Pro-ban. És arra gondoltam, hogy ez mellé a Switch mellé próbaképpen egy kifejezetten magas profilú keycap setet fogok használni, részben a hangmélyítés miatt, és ez pedig az Afei SA Woblet. Ahogy a neve is sugallja, ez egy fekete alapon fehér feliratot használó keycap set. A szokásos SA profiltól annyival tér el, hogy a kupak teteje mélyített kialakítású, több ismerősemnek is megmutattam ezt a keycap setet, volt akinek ez már egy kicsit magas volt, de azt mindenki elismerte, hogy a keycapek tetején lévő mélyedés szinte vezeti az ember ujjait. A keycap set nagy előnye, hogy bár minden keycap fekete, több főbb billentyű megtalálható benne fehér színben is, ami külön tetszett, hogy az ISO Nagy Enter szintén megtalálható ebben a setben, fekete és fehér változatban is. Sajnos eléggé gyakori, hogy a gyártók csak az egyik szint adják oda, szerencsére ez itt nem így volt. Arra gondoltam, hogy az Escape billentyű helyére szintén egy SA profilú, úgymond speciális billentyűt tennék be, ami egy hegyet ábrázol, és részben át is engedi a fényeket. Szerintem nagyon jól néz ki, és passzol is ehhez a keycap sethez. A videó leírásába majd beleteszem azokat a linkeket, ahol ezeket a dolgokat te is be tudod szerezni, amennyiben szeretnéd.
De elég lesz a dumából, hallgassuk meg akkor a Killbox Jade-et ezzel az SA profilú keycapsettel, hogy hogyan szól. Nos, mit szóltok hozzá? Nekem nagyon tetszett, szerintem nagyon jó hangja van. Tudom, kicsit hangos, de hát ezért klikki. Ugyanakkor tényleg nagyon jól jár. Tehát ahhoz képest, hogy nincsen kenve a switch, eszméletlen jó érzés nyomni, tényleg nem reszel, nem kattog, mármint érted, hogy gondolom. Szóval nekem ez a switch nagyon bejött. Eredetileg azt terveztem, megmondom őszintén, hogy ha nem fog tetszeni, akkor el fogom adni. Nos, hát ez nem fog megtörténni, biztos, hogy meg fog maradni. Maga a Switch ahhoz képest, hogy milyen jól működik, milyen finoman jár, ahhoz képest meglepően olcsó, már ha éppen kapni a webshopokban. Ez lett volna a Killbox Jade-nek a bemutatója. Még egyszer mondom, hogy szerintem ez egy nagyon-nagyon remek kis Switch. De amennyiben úgy döntesz, hogy megvásárolod, azért szerintem előtte egyeztessél a családoddal, mert hamar egyedül találhatod magad. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, találkozunk legközelebb is. Sziasztok!